lépek ebbe most. Páp! Hogy nézek ki? Megint itt vagyok, de minek? Na, megnézed a Ungreen folytatás kártyát, hogy milyen jól néz ki? De hogy nézed meg, fosorra? Nézd ma meg, Dili. Ilyen piócák másznak rajta, beszarás vagy undorító. Kurva jól néz ki. Írsz valamit a chatre, hogy megnézem, hogy ma sem működik? Pillanat, csak olvasok valamit. Jó. Tü-tü-tü. A folytatás kártyát nézve meg, Didi. 3 másodperc. Szóval láttad. Pillanat. Olyan undorítan néz ki, hogy milyen jó. Na, hol vagy? Lent a seholba. Hehehe. Ellátom. És így málnak le a piócák. Ki a fontosabb? Hát te elmebeteg vagy, esküszöm. A betegség elkapta az elmédet. Az biztos. Nem tudom, hogy mi volt az a kártya. Gólnak nézett ki, de... Elvileg ez van. olyan volt, mint egy csiga. Igen, én is Ja. itt tartottam valahol. A múltkor még Mahakamba tartottál. Hát de ott nem. Azt mondtam, hogy ezt megcsináltam. Ja. Elvileg az útcsó pedig. Jó, elhiszem, de... Nincs azzal kedvem. Amúgy itt meglehetősen sok fa van. Nem tudom, miért nem mentem arra. Ja, igen. Ja, a morálcsökkentés, ezt köztem. Valamint lett volna, hogy itt megcsináltam a feladatot, valamit megcsináltam. Ja, igen, itt voltak a dilik. Valamilyen sacrifice-okat mutattak be. Gyerekáldozás, nem tudom mi volt, azokat lekapcsoltuk. Húzla várát kell megtalálni. Kiszedtem, hogy minden egységemnek legyen plusz egy armorja. Az elég OP-s itt. Mehetne amúgy a karakter lassabban is. Mert ott voltam fönn. Oda hogy jutok el? Itt, nem? Itt. Aha. De jó, ide nem mentem el, Dili. Olyan chill game ez amúgy. Abban a szempontból tetszik, de amúgy ebben a játékban is az a rész nem jön át annyira be. Annyit futkosni, meghalsz, Jóska. Erre nem voltam ja. Hogy voltam? Erre is voltam. El is lehet menni. Azt mi van itt? Semmi. 10 hónapos szab. Te idióta vagy? Teljesen normális vagy? Annál már új jeled van? Az oviba? Egy talán a délik rájött még. In Angren, all decomposes, be it dead. Minden az enyészeté lesz. Lesz halott,
Nagyon is élő. A korhadás pusztítja a fákat, seeping sövekbe swords beszivárgó torment beasts, and the whole swamp rothadás emits the kínos acrid, állatokat. stifling stench of decay. So when, in the swamp's distant corner, the Lyrians caught whiffs of smoke and roasted meat, they stopped dead in their tracks. The scouts followed their noses to a clearing framed by a palisade. Through the gaps in the posts, they spotted a small fort. Any banners upon it? Whose do you see? Asked the queen. There aren't none, your grace. Not one golden sun, not one silver lily. Megyünk, mint a Meve szél. gave the gate a few solid whacks with her shield. Moments later, a dozen armed men appeared atop the rampart. The one who led them wore a beard. Sánc tetején. Who are you? Why are you here? Hát én jöttem a kajaszagra, öcsém, mint a dög legyek. I'm Meve, Queen of Lyria and Rivia. At war with Nilfgaard, I ventured into these swamps. Is there a war on? Hey, that's news. Certainly, but little concern to me. The name's Gimpy Gerwin and I rule these lands. Is that so? As conferred upon you by whom? By me! Angren's a good bit larger than folk think. And no dukes or emperor's fingers stand to reach its every corner. Thus I just up and took this particular nook. Mate, so let's parley, Meve. One ruler to another. At the risk of being blunt, I don't care who wins this war. But I want to be in good standing with whoever does. So, I offer you a fire at which to warm your limbs. Also, a place at my table and beds for you to rest. On condition, you pledge to me one very small thing. To respect the sacred laws of hospitality. Mi ez a vendégszeretetősi törvénye? Hát, Szerettek fingom nincs. Ez jó kérdés. Nem csapkodom szét őket? Hát mondjuk én. Biztos, hogy buzik amúgy. Szarosak, de hát eddig amit mondott, based upon what he says, tehát hogy eddig az alapján, amit mondott, érdemes fogadalmat tenni, nem? Szóval ad egy morált. Hát tudjátok ő. Hát most miért nem figyelj? Most normálisnak tűnik, hanem normális, úgyis levágom a retekbe. Így legyen. So be it. De azért, hogy nem tudod I levágni, do hanem solemnly esetleg mit swear tudom én before the érted, ellop gods and my valamit. ancestors that we shall Mínusz honor morál. all the lords of hospitality. The fort was simple, built of Mondom, ad egy logs, izét, tudtam, covered hogy with ad egy thatch. morált. Oh, but inside, it was warm, dry. Hot, steaming dishes were piled upon platters, the tables beneath them bent from their weight. Smiles appeared on her soldiers' drained faces, and Meve's spirits were lifted at last. Gerwin proved a cordial host, and eagerly shared both food and tales. A kurva meg magad a He'd led a vallásos mercenary sorokban. band, and they'd stumbled into Angren, discovered a Yeah. land unclaimed by any feudal lord. He directed the fort, then united the surrounding villages under his very own rule. The folk here are savage, defiant. He said, sipping wine. I keep them on a tight lead for their That's a own good. shock. Elsewise they'd slit your throat first chance they got. Ja, mert belelógok ebbe a szarba. Hát meg ott fight közben sincs semmit, csak a Meve. Ja. Kb. Itt jó, nem? De hogy nem. Benne van a csutka is, de mindegy, ahogy érzünk. Late that night, Meve went to see if her mare had been dressed. In the stable, she happened on a farmhand. Recognizing the queen, the man fell to his knees and averted his eyes. Meve noticed a strange object dangling from a rope around his neck. A human hand, half rotted to the bone. What? What is that? Hát ez az, hogy ne szegjük meg a izét, a hospitality törvényt, ez az, gyerekek. My wife's hand, your grace. Stammered the peasant. Lord Gerwin caught her sneaking A some mocsarak. Ura! scraps, really. Took her and told me to wear it, so I'd remember what happens when...
When... Meve left the stable without uttering another word. She went straight to the servants' barracks. In the pale glow of her torch, she looked over the peasants, all terrified, all with fresh, bleeding wounds. The queen felt rage rise inside her. Na, Dili, beavatkozzunk vagy ne? De a paraszt hazudhat is, baszod. Nem jó lenne rá. Hát, hogy mit tudom én? Hogy megkúrjuk a vezetőjét, leváltsuk és adjunk neki kaját. Szerintem szard le. De ez én vagyok. Én nem szabadítom ki. Ha parasztja éheznek és nem lázadnak fel, akkor csicskák. Csicska életet akarnak élni, tőlem aztán élhetnek csicska életet. The queen reached for her sword, but she'd taken an oath, so her hand paused on the hilt. Gerwin was cruel, deserved to be punished. But Meve would not do the deed. The queen blew her horn, woke her men from sweet slumber. She ordered them to assemble. They would march out at once. Gerwin rushed out, confused, to ask what had happened. Meve gave no answer, save to spit at his boots. Ennyi, megyünk Dilik. Az van. Most ha azt mondja, hogy aki lopanak levágjuk a kezét, és lopott a felesége és levágták a kezét, akkor fasz csodálkozik. Menjen el, szedjen kaját a csávó bajnak. Én jól jártál szerintem. Most mit buziskodjak? Milyen férj ez, aki elküldi a feleségét lopni, aztán megy be ezzel panaszkodni? Levágták a kezét. Plusz morál, aztán ennyi, legalább nem volt semmi. Meve stood waiting while her scouts cut through the tangled branches and roots that had overgrown the trail through the swamp. Oké. Suddenly, a soldier doubled over and began to Semmi, retch most blood. kiléptem egyelőre. The same symptoms soon afflicted others in her ranks. A potent poison. Was the medic's verdict. It seemed all those who'd fallen ill had shared a tent. One night, they'd chatted about an obelisk they'd destroyed and the group of incensed peasants who'd cursed them for it. Fearing for their lives, the footman had gone to a local herbalist. She'd brewed them a potion to ward off black magic. Amit sziszentettél. Alas, the concoction had proved poisonous, while the herbalist had vanished without a Egyszer egy trace. minden. Nem, ilyen íze van. Citrombodza. Uram atyám. Tök jó. Hüves asszony. Igen, átkolt kiabáltak utánuk. Az életüket Megint féltő fújja a katonák. fejedet a izé. Vagy a mikrofont, legalábbis. Halló? Mi van? Fújja a mikrofont. Ah, bocs. Fújja a mikrofont, mi van? Szóval életüket féltő katonák felkeresték a helyfős, azt mondják, hogy bájítát készítenek, hogy az ártó varázs ellen védekeztetnek, azt megmérgezték őket a picsa, mekkora kretének katonáim te. Happily, Isbal concocted an antidote in time to deliver the soldiers from a certain and agonizing death. The mage explained their misfortune had not issued from a dark, corrupt force, but from simple human wickedness. Her calming voice and gentle smile lifted the soldiers' spirits. Trusting in her care, they soon wholly forgot the so-called curse. Ezeket az idiótákat, bazd meg. Kis loot. 36 fát ad, beszart. Beszarsz, nézd meg. 27 fa. Itt a pénzfogya. A múltkor valaki levámolt, vágod, mondták, hogy egy 1000 fát, vagy megpusztulunk. Azt megdöglöttek. Nem is te lennél. Nem volt pénzem. Elköltöttem egy fejlesztésre, és utána jött a döntés, hogy adsz pénzt, vagy meghalunk. És Hát így, akkor... hát akkor nincs pénzem, gyerekek, úgyhogy akkor, hát akkor lehet, hogy más. Inkább akarok. Nézzem, mennyi fa.
Melyiket csak ellopok mindent. Ennyi. Bemegyek egy faluba és így... Van katonátok meg mit tudom én még? Ha? Beware! The bloody mistress despises those who kill her. Ugh, we're only winter here. Swamp would freeze over. Milady, Ja, Isten. you've a tick behind your ear. Looks he's about to burst. Ugh, we're only... Beware! Jó, ezek nem mond többet. Csomó olyan volt, aki elmond kincses térképet, amit tudom én miket. Na, ez meg. Kozmi nevezett helyi parancs kihallgatást kért öntől. Azt mondja, hogy különös tárgyat talált a tűnőromok között, állítja, hogy valamiféle kisugárzása a mágikus aura lengi körül, nem tudom megmondani, mennyi igazság rejtőzik a szavaiban, csak azt tudom, hogy őt magát erős pálinkaszag lengi körül felső megkívánja venni ezt az úgynevezett leletet. 250 gold mínusz. Csak fékeljem, hiszen... Kártyadarab, azért Mi? az. Kártyadarab, azért az mindig jó. Szabadítsa magát elhétől. Ja, csak hát bazdmeg 250-ért. Hát most az úgyis lófasz. Hát itt nem. Úgy sincs sok. Azt mondja, itt nem, dehogy nem. De megnézem, mi van. Mi van itt? 1500 pénzért, 1500 fa. Az azért az maleg. Egy az egybe. Még 750 fa és plusz 200 gold. Van a kereskedő? Kereskedjé... Mi a válasza? Bázzag. Igazából fát lehet eladhatni, mutass ki. Műhelyben amúgy ezt érné meg. Hát szerintem az geci sok az a fa. Az olyan kurva ritkán jön, hogy az... 4000 fa. Baszott sok. Hát ezért mondom, olyanok vannak, hogy nevetséges. Ez lesz meg mindjárt. Aha. 150-ről a sorállomány limitet megemeli 200-ra. Ez lesz meg. Hát nem, ez sem lesz meg. 5000 pénz. Az ez 5000 pénz, ez 4000 fa, tehát ez kuka. 5000 pénz, az kuka. Ez 3000 pénz, ez hello. Mi van még itt? 4000 pénz, 1500, 6000, 5000, az semmi nem lesz. Ez meg lehetne, de hát előtte, azt te érted. Iszonyat árak vannak, gecén. Szerintem az 1500 pénzben nem lesz meg. Innen már nem kell semmi. Mert ezeket hiába fejleszteni nem tudom berakni a paklimba. Tehát, hogy nem ezt, nem ezt. Megvan amúgy ezt a középség. Én nem ezt a buildet húztam föl, hanem ezt. Meg gondoltam, hogy ez olcsó. És akkor legalább meg lesz egy maxos build. Aha. És akkor Hát még rá tudok menni. Jó, Mi? lehet, hogy nem annyira jó viszont, nem? Hát cserében meg tudtam menni azt, hogy mindenki kap plusz egy páncélt. És kell ez a kártya nekem? Nem tudjuk mi az. Hogy igen? Valami pajzs. Valami relik lesz. De ezzel már nem is tudunk kereskedni kb. A fát tudnám odaadni. Hát... Vagy minek? És adom a fát, hogy legyen pénzem, de tök mindegy. Tök mindegy, hogy 700 fejre adok, mert se pénzem, se fám nem lesz. Tehát, hogy... Vagy pénzem nincs, vagy fám. Jó, azt értem, csak akkor se éri meg, tehát ez hatalmas lopás. Persze, de itt ez a tér meg tele van ugye fával. Hát így legyen. Lássam azt a 3-4 ezer fát. Ja. Itt vannak a dilik. Your Grace, the charts say we near Tusley. Angren renders charts helpless to show the way, I fear. Soon we shall halt to sight our exact position. We will know then if our path is true. As you wish, Your Grace. Látszik így a bal alsó amúgy? A szöveg, amit mondanak? Na, egy része nem. Húzom magam följebb, azt mondod? Hát, nem tudom, sehol nem jó, geci. Sehol amúgy, hát azért raktam oda, de hát az is szar. Jobb alsóban olyan faszom van. Nem tudom, az ott is van, szerintem a csatánál van ott valami. Belelógok a képben, tudod, a csatába. Mindegy, faszom, berakom magam valahol ide. Itt jó az itt. Így. Random ott van, akik jó rakva a középre. Sehol nem jó, tök mindegy, hova rakom. Na, mit kéne megnézni? Ezt a lenti részt. Aztán csapni a Nilfgaardok fejét. Mi a faszom az ott a vízen? Tuzla várát! Jaj, itt valami szentély lesz.
plusz Della. Jövünk Monkey Islandre. Fontos ott azt szedjük fel. Nem rossz hangulata van egyébként ennek. Nem lehet bemenni, hagyjad a cuccokat, Diri. Tessék, 1000 fa. 1000 fa, 1000 egy éjszaka. Még egy kis filambassz. Eddig a fontos helyszínét ennyi van, mi? Te felderítést nyomkodtad egyébként? 50 goldért, köszi. Aha. Szerintem egyszer nyomtam meg, hogy megnézem mi ez, de... Rode at the front, her eyes fixed on the ground, and thus spotted the pit masked by leaves and branches. She tugged hard on her reins and steered her mount to the side. Alas, the cavalryman behind her did not follow her lead. Leaves rustled, boughs snapped, and the horseman crashed to the pit's bottom, snapping his neck. Moments later, it was clear who'd set the trap when the forest came alive and a cry rang out. Istenem, imádom ezt. Mikor beszélnek a izék, semmit nem értesz belőle. Jó, hogy van egy csatam, az lejjebb viszi a morát. Viszont ott volt a szentély, ami majd feljebb viszi. Apja mindig azt mondta Mevének, hogy igazi harcos soha nem állít csapdát, azok a gödrök, csak haramiák, vadorzók, gyávák eszközei, úgy Nilfgaardba az apák nem ilyen szemben tanították utódaikat. Megsarkantyúzta, igen, átugratta a kiegyezett karókkal teli vermet, majd a csapdállítók nyoma a beret. Szerintem jók a csapdák. Fifikás, very fifikál. Ugye a Witcherben Nilfgaard pakli óriásit ment. Jó. Annál például nem is volt, hogy volt. Nem. Triggeren ambush, menj már innen repkedő hos. Fel kell gyújtani őket, az jó. Ez jó. Ez mozgatni kell, ez jó is. Csak a mozgatás. It's a trap! Rally to me! Wise choice. Nincs mese, meggyújtjuk a déliket. Watch your heads! Hop, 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 hop. Olyan fiúk. Igaz, seggetek? Is that why? Ez ki ez? Ja, ez az ambush. Ja, hogy ez volt az ambush? Haló, az mi volt? Na? Ezt érdemes megölni? What the fuck, man? Mindenkit tudok erősíteni a kezembe. Nem hisz F2, de nem hisz by 3. Ez jó. Damage an enemy by the total number of enemy units. Ez 3-at tud sebezni? Ennyit tud ez a szardarab?
Bazeg, ezek a szkeligeik miért retket csinálják? Ez amúgy jó ez. Self and ketten enemies by 3. Ezt kéne boostolni. Jaj, gyerekember. Sajnálom, nem jó ez. Move-olni kell, az fix info. When will you ever learn? Aye. Total damage taken during this battle. Azt a rohadt. Ezzel megromboljuk. Azt is lenyomták. Rohadjon meg. Ja, már hogy ez csak egy körös. Itt óriási kell menni. Az óriásit ment volna. Yes, force an enemy to damage warrior it's by its power, then damage the enemy. Ennek milyen retek értelme van? Először engem ütnek meg. Néggyel megütnek, akkor egy négyest meg tud ölni és élve marad. Ez egyértelmű ennek a szutyoknak. Úgy self by 3. 11-esbe, meg a 6-osba belőlünk verni. Vagy csak felgyújtjuk a millisort is. Gyújtsuk fel a millisort. Az a biztos. Mi van, Rosda? Life is mine now. Damage an enemy by the total number of enemy units. 2, 4, 5-öt tudna az most sebezni. Az jó, mert fél HP-zni tudjuk ezt az idiótát. Fixing. Micsoda? Jaj, ez CD-s. What the hell? Bloody creeps. Ezt megromboljuk, meg azt is. Nincs sem, ez az 3. És a 4-eset ki tudom végezni. És ennyi. Na jó, én szerintem megyek. Alukálni? Hát ja, mert korán kell, mint a faszom. Jó van. Most így be is ütött minden, úgyhogy használom. Thing about slings, they hide well. Aztán holnap mehet
Meg vagyok. Mi? Mit? Valami van a seggeden. Ja. Nem ott. Dombodon. Még följebb. Jó van. Hát én ezt lenyomom végig. Ott. Följebb. Gyere ide. Semmit izésem. Yes. Itt hogy írja? Miről van szó? Fordulj már meg. De... Ezt kell mutatnod. Itt hogy írja? Itt? Ja. Billentyű, hogy azt mondtam. Valahol van, amikor ez... Na jó van, oké, nyomja a csávon, nyom le. Na, majd holnap mehet Marcel, holnap ez a szar. Adios. Adios, gyerek. Jaj, ezek mind izék. Immunisak. Ever have a stone knock out one of your teeth? Groto dum anime est, spes est. Egy-kettő, meg a zászló. Várj, ha azt bemozgatnám oda. Bele tudom rakni a villámot. Eddig jó. Retreat! Fall back! Konkrétan még anélkül is jó vagyok. Beszarás. Caught between Lyrian hammer and Skelligan stone, Nilfgaard was shattered, destroyed. The victors now stood eyeing each other. These islanders were not like those Meve had met before. They wore no armor and carried no shields. At their fore stood a man as stout as an ox and bald as an ancient ghoul. His men called him Arnjolf, the patricide. I thank you for your aid, Arnjolf, said Meve, extending a hand. Aid, she says. Aid? Do you hear that, mates? The Skelligers exchanged glances, then erupted in roaring laughter. Not here to help yous, not at all. We're after killing. Join me and you shall have your fill. Join nuisance? Just who the hell are you? Meve, Queen of Rivia and Lyria. Meve? Arnjolf said, his tone sobering. I know the name. Lippy Goodman called ye bold, praised your courage to the high heaven. So be it. We'll follow you into fire, wench. Just let us taste of blood. Grant us a death worthy of heroes. Meve couldn't help but smile, then nodded to accept. The Lyrians stepped aside as tattooed warriors joined their ranks. De rohadt jól néz ki. Nézzük, Arnjolf. Ez kell igényeket megkaptam. Zsír.
mutasd, Dili. Ez igen? Damage and uninvited total units. Ez amúgy nem rossz, ez amúgy rohadt jó. Vele kéne verni a pakliba. Mi a 16? Egy slingert kiveszünk, az... Ez bőven jó. Ez mit ad? Play all skelly enemies from a graveyard. Haló. Az elég nagyot megy. Ezek így elég nagyot mennek, bakker. Ja, hogy minimum, ja, hogy még lehet belerakni még. Aha. Értem. Ez a kamikáze gyerek. És ennyi. Bombadírok tuti jönnek, lehet a izéket kéne. Arbaliszteket kivenni. Várjál, hol van? Melyik volt a másik? From your graveyard. Ajjajajaj. Ez csak ha meghal, akkor jó. Order. Azt megölettem magam, de az mire jó az? Hogy hal meg? Ha belevernek egy nagyot, akkor buffol mindenkit. Az order nem tütödik újra. Hát ebbe belevernek és buffol mindent. Ez annyit tud. Mi van? 10. Ezeket lecserélhetjük. A lövős Johnny-kan. És a footment is akár. 9. Az azt jelenti, hogy 33. Ez mennyit tud? 3 bakker. Ez damage-erős csávó, elég jó lenne amúgy ez a kombó. Kombináció. Kempő, pempő. Ez se rossz. Ez 20-at, ez meg tudna 30-at swingelni. Jó, az így. Jó, az így, Dilike. Az a fa trade, bubu, és akkor mehetünk oda. Mehetünk a kegyhelyhez. Tehát ezzel még egyet harcoltunk így. Jó. Ha nincs a képernyőn az útvonal, akkor oda sem megy.
The scouts rode at the fore, with Meade right behind them. Their task, to find safe passage for the rest of the force. One among them probed for the quagmire's depth, a pole of 5 ells in hand. Suddenly, all heard a loud clang. Clang. The scouts dismounted, then heaved a bronze statue from the mire. Once it was cleaned of slime and muck, Meave instantly recognized its elven handiwork. The sculpture was exceedingly well preserved, save one detail. Someone had removed its face, leaving a black hole in its stead. Search the environs, ordered Meave. Amongst some brambles, they discovered the entrance to a vast tomb. Its doors had been torn open. On the ground before them lay scattered bones, some yellowed with age, others fresh, cracked and tattered from having been gnawed. Meave stood silent and contemplating at the tomb's threshold. Then, torch in hand, she entered and waded into fetid waters. Her soldiers followed close, arms at the ready, a nervous sweat on their brows. Frescoes on the tomb walls depicted Angren swamps and the beasts that prowled them. 2 words were inscribed over the largest of the horrors, Gwern Iker. Suddenly, a roar thundered from deeper inside the tomb. Meave turned from the frescoes to see monstrous eyes blazing in the dark. Mehet a buli. Remélem rövid csata. Zsír. Végezősi fajzattal. Bakker 250 HP-val. Élet ez a félig elsőjött Borostyánnal benőtt síremlék. Emberem ezeket óta nem élt olyan, meg tudta volna mondani. Tündék, akik emelték évszázadok, korábban elmenekültek Angremből. Elég csak annyit tudtak, hogy egy valaha volt nagy harcosé, egy ősi gonosztól védelmezte a lápvidéket. Mehet délig gyertek. Speckó szabályok. Én 250. Ez eléggé fos ide. Shit, gyerekek, shit. To me! We'll not die this day! Imádom. My spirit's willing and how, but these damn boots are killing me. De ez ennyit tud? Neki kéne az a nap. Baktál. Imádom. Catch! Ó, ez jó. Ezt hátrébb kell lökni. Zsír. Ever have a stone knock out one of your teeth? Boost nem is számít. Most valamelyik meghal. Aj, de ez nem jó. Defek ADM, nem kapok damage-et. Don't need no weapon! Melyikem halt meg? Nem látom.
Myself 3. Imádom. Have it the white of an eye from half a league away. De ez muszáj. Akkor kell megcserélni őket, ha? Mozgatni a zászlót is. Bigger they are, easier they are to tag. Nothing personal, I assure you. Három dam. 3 dam. Ja, mert hogy ezt kapott egy... Ja. Ja, nagy beefeket kell hozni. Death is only the beginning! I'd hoped we could solve this some other way. I think that's the last of them. But keep your weapons at the ready. In her torch's feeble glow, the queen examined the beast's corpse. She could not help but to shudder in disgust. Perhaps it's better, she thought, that we faced it in the dark. At the corridor's end, they found a closed door. Before any could draw near, it opened with a crash. Beyond lay a circular room. Light shone through a hole in the chamber's ceiling, illuminating a stone pedestal and the sword that lay upon it. The air in here, it crackles with magic, whispered Isbel. Maeve gripped the blade's hilt. A soothing warmth filled her arms and spread across her shoulders. Her tired muscles ceased trembling. Her fingers, stiff as sticks, relaxed. She brandished her prize, the air hissing as the blade sliced through it. She then nodded approvingly. The reward had been worth the risk. Megvan a penge. Azt a mennyi fa, meg pénz. Jesszus Mari. Hol vagy, Dili? Teljesen vakon vagyok, teljesen. Hogy ez? Itt van, aha. Shuffle an ally into the deck and play 2 cards from your deck. Trigger ally has loyal ability. What the fuck? Hát ez elég jó. And the trigger all loyal abilities. Az jó? Rossz. Sorry. Rossz.
most mehetünk a Dilikhez. Ja, itt van egy hirdetőtábla. Nem voltam még. Morál pirosban lenne, az jó tartogatni egyébként a táblát. Vagy rejtőzik a romok alatt. 40 gold, ez nem egy vagyon. Gábort. Gábort elküldtük a rettegbe, hogy mi volt. 40 gold, de hogy kell? Ez ratyi. Csomó ratyit trédani. Megpróbálnak meg ratyiskodni itt. Igen. Akár bírtam felszedni. Megkészen áll a végső csapásra, végez minden egységgel. Krumpli pucoló gyerek. Még a katonák hamar rájöttek, hogy Angren nem épp egy élhető vidék, ezért minden meg is tettek annak érdekében, hogy ne kelljen ezen a pokoli helyen állomásozniuk. Ennek eredményeképp a birodalom mocsári helyőrségének személyzete legfőképp kiközösítettekből, friss regutákból és a haditörvényszék kegyelme által élve maradottakból áll. Hát az tófasz. Ja, Edi Pakli meg ilyenek, jó. Meg kell pucolni mindenkit. Mert melynek mi az? Damage enabled when trigger our loyal abilities. Increase the damage dealt by one for each unit destroyed by this ability. Jó. Jó, tehát kettőt meg tudunk védeni. Restore attack cards to the right with the units boost self by the combined power if either was an artifact boost self by the current power instead. Tehát ez meg lehet artefaktokkal on the right, jobbra kettővel. That which transform a random recruit into an... tehát recruitet ölök. Ez nem segít, ha megölöm a recruitot. Ezt kéne ölni, de ez is transform a random recruit into an inexperienced general. Ha ezt megölöm, akkor egy recruitból generál lesz, tehát ezt kell ölni. Nem csinál semmit az elején? Increase the damage dealt by one for each unit destroyed by this ability, Arbalist to your command. 4, igen. Ragom a sebez 2-t. I'm a one sick. Ez 2-t fog már sebezni. Ott nem történik semmi, ez 2-t sebez. Két alajt megmarkolunk. Ez mire jó? Miért ezt megölni? Nem jövök rá. Ja, mert ezt kellett volna először lerakni. Istenem. One man's battlefield is another man's ripe patch for harvest.
Még ezzel már sebzek 2-t. Give me a target. Már ezzel 3-at sebzek. Abalista, your command. Ez 4-et fog. What? Ja, itt nincs loyal ability, aha. Ezt nem tudom kirakni. Ezt nem így kell csinálni. Jó, most már rájöttem. 3. 4. Ha. Jó. I only loot corpses, except sometimes they're quite fresh. One boat's all I need. Give me a target. Abalista, your command. Armor won't serve. És ennyi? Konkrétan? One boat's all I need. Ennyi. Give me a target. Zsír. Az itt lesz. Itt lesz mellettünk. Főkancellártól, a kelet hadsereg csoport főparancsnokától ezredesnek. Rendkívül nagy diszkréciót igénylő küldetéssel bízom meg. Caldwell gróf hamarosan már nem lesz hasznunkra. Nem sokára meg kell, hogy váljunk becses személyétől, de szigorúan csak oly módon, hogy ne okozza a riadalmat a többi északi szövetségesünk között. Mint hogy a gróf, bor és tömény színszíneti szenvedélye közismert, az alkoholmégzés volna a legcélra vezetőbb módja, a intézkedés csak azután foganatosítsa, hogy Meve királynő kikerült a képből, miután nem is lesz sokára. Szopó. Itt van a kincs. Zsír. $40 pont. Nézzük, felfedezünk a bármit. Még itt.
Ott a fire, ott a két trade. Mehetünk egyébként vissza a shrinehoz. Megbusztoljuk a morát, aztán valahol még egy harc. Ja. Baktathatunk tovább. Tudom, itt van-e bármi erre? Semmi. Innen jöttünk, ugye? Ha. Elkerültünk egyszer körbe. Fast travel pont. Sensing a limp in her mount's gait, Meave ordered the column to halt. There was a thorn in her mare's hoof, burrowing deeper with every step. The horse whinnied and pulled her leg away, but Meave knew how to calm her. She stroked the mare's cheek, whispered slow words in her ear. She then extracted the thorn without difficulty. I'm sorry to interrupt, Said the druid from behind Meave's back. yet this is where our paths diverge. We've a modest gift to thank you for the road shared, and for your aid at the obelisk to the marsh gods. Meave wished to respond, but the druids had turned toward the woods, their satchels slung over their shoulders. The queen waited till they were out of sight to open the bundle. Their gift was by no means modest. Druidák azok itt The letelepedtek. trees no longer wish us here. They call for someone else. This land is sick, defiled by a parasite that grows hungrier. Corruption flows from Isgith. It's there, and the trees no longer. This land. Ennyi. Jó. Van egy itt meg ott fönn, meg itt is lehet még valami. Jó, menjünk balra. Történik bármi. Még egy szentély zsíros kalácsok, hogy lesz háborúharc bőven, itt lesz egy harc, nem? Háladás. Meave and the horseman beside her exchanged a perplexed glance. They'd heard the song clearly, both its tune and its verse. Whoever had hollowed it had to be close, and given their diction, rather well-oiled. Moments later, a hamlet appeared to the Lyrians' tired eyes. A great bonfire blazed at its center. Around it danced peasants, barefoot, giggling, hooting, joyful and carefree. One by one, they noticed the queen. Soon, all were silent, huddled together. Fear not, Said Meave. we mean you no harm. What do you celebrate? A lad's grooming? Nuptials? Nay, my lady. Hell yes. The gods have been kind. Filled us nets and snares with game. Come time we thank them. Yes. You've things to be thankful for. We do, my lady. And we's poor folk. So a queen. Well, you must as well. Your Majesty, stay tonight, feast with us. There'll be music and plenty of rum by the fire. Why not? Began Meave, daintily dismounting. We all deserve some respite, I suppose. The Lyrians needed no convincing. With astonishing haste, they removed mail and helmets, then eagerly joined in the fating and dance. Amidst the trilling of flutes, fifes, and fiddles, all those gathered revelled until dawn. They could rest at last, forget about Nilfgaard and the many beasts that prowled among the reeds. They'd long remember that night. The carefree laughter, peasant maids whirling in dance, the ale cold as a mountain spring, and the bread they crisped over the fire. One exchange in particular etched itself into the Queen's mind, an exchange she overheard. Not a little? Not even a teeny tiny bit? I'll say it again. It's not your concern. Of course it's not. Wouldn't be so damn curious if it were. So be it. Keep your silence. But those eyes like the summer sky, that hair like waves of grain.
Egy szerelmes belénk az idióta. What do you two speak of? Your Majesty. Reinhard szerelmes mívbe. Beszarsz. Couldn't have answered that better myself. Who does Reynard gape at? The new ballista, what else? What a piece of work. Pure art, I say. Can't tear your eyes away for an instant. Haven't you two held enough from me already? Don't play me for a fool. Maeve, honestly. It's a private matter, Your Grace. One of the heart. If you'd allow it, I'd rather not share the details about... All right. I'll leave you to discuss. Meave turned and walked back to the fire, sat down on an old... Ha! That was close. Shh! And the faintest of smiles crossed her lips. Meave expected the villagers to request recompense for their welcome. Yet the peasants made not the slightest mention of coin, and the Queen was much moved by their kindness. Once again, those with the least had proved the most willing to share. The Lyrians did not assemble come the morn. The force marched off in the afternoon, unshaven, unbathed, dishevelled. Not normally one to overlook contempt for discipline, that day Meave understood even soldiers needed to let their guard down, at times. Zsírmaxos vagyok újra. Van még egy shrine is. Tarcsiba. Ugly bad, play us more your prose. Sing again, we'll dance a bit, and then we'll fix your nose. Ugly bad, ugly. Jó, azt többet nem tudom. Nézzük a másik dilit is. Admire, admire, round my Vérszopó. garden appeared an eagerly chat. Round my garden appeared an round my... Ez se tud többet? Na jó. Itt meg van minden. Mehetünk oda a fontos helyszínre. Útközben még van egy csata, még van egy tarcsi shrine-unk. Fejleszteni nem tudunk semmit. 200 gold, meg 2 káfa. Korrekt gyerek vagy? 4000 fa kéne bakker. A bakteriánusok. Reméljük a fontos helyszínre. Shit. 50 pénzért? Biztos, hogy nem. Egyik faodvába elejtve. Rengeteg aranyémért érdekes dolgokat, amiben Kimberley már csak a vértől iszamos kézcsontját húzta ki az adóba. Áthúzott éles folya. Hagyjátok a retekbe. 7 katonáért 50 pénz, nem kell? Nem kell. Ott marad az 50 pénz, nem megyünk vele semmire, ez a baj. Morál az nem számít. Ajaj. Nincs lennék, ide bújnék valahova. Tudnám milyen térkép ez. 1, 2, 3. Az a baj, itt mintha lenne még út. Jajjajjaj. Gyanúsan csak egy van. Itt
Itt fönn van ez a kincs. Aha, 1, 2, 3, 4, 5. 6. Aha, itt is lehet. Ide szerintem még nem tudom, nem emlékszem, hogy ide jöttem volna. Megnézzük. Itt ki oldalra. Semmi. Oh shit. Még ott is lehetne valahol. De viszket az orrom, te. Hogy a nyavaja törjön ki? Itt elrejtve valahol véletlen? De nem emlékszem, hogy ráláttam volna bárhonnan. Bármire. De öcsém, de viszket belül az orrom, hogy megőrülök. Miért viszket így körbe-körbe az orrom mindenhol? Mentem, beszarok. Volt egy kincs, lehet az a lemerült kincs? Amiért föl kell áldozni fát, meg nem tudom mit. Megnézem nekem. Aha. Az nincs meg ott lenn. Négyest hogy szerzem meg? Digging it up. Aha. Port chest is not visible on the map. From the very beginning, in order to get it, you have to devote some resources to digging it up. Ha? Jó. Ez az utcsó, aha, az a chest. Kiszedjük. De mindjárt jövök. Egy kis szünet.
érkeztem. Nagyszerű. Ez van. Azt kellene kiásni. Megvan az összes kincs. Hol van az? Nem itt van. Hú, de ez a karakterte. Elvileg ez az. Bordű. Összes kincs. Sőt, még ezt is megcsináljuk. Jövünk imádkozni. És kész. Mindig kincs legyen meg, a többi nem nagyon érdekel. 7/7, kösz, Matt. In Angren's swamps, one can easily lose one's way. Thick fog fills the air, paths end without warning, dense thickets obscure the distance. The sole way to determine one's position is to climb a tree and peer out over the canopy. This duty fell to Meave's scouts, while the force halted below. During one such delay, Meave caught the words she'd longed to hear. Majesty! Tuzla Castle! Its tower! I see it! To her soldiers' astonishment, Meave cast off her gauntlets and started up the nearest trunk. She longed to see the castle for herself, for then she would know sweet vengeance was at hand. The climb proved tricky, as the trunk was slippery and the branches, run through with rot, were frail. Yet Meave showed herself to be skillful and spry. As a child, she had loved to scale trees, much to her governess' dismay. Meave looked out to see a mighty stone tower outlined against the horizon. Legend holds Tuzla Castle was to have had 3 such bastions. Yet King Ragbard, the fort's benefactor, had forsaken the effort when yet another stone transport simply sank into Angren's boggy roads. It was a moment of respite for Meave, a moment of quiet joy. She breathed and tasted air free of the bog stench. She took in silence undisturbed by the hum of mosquito swarms. And she relished her prospects. The coming battle against Caldwell. Megtámadjuk, nem? The soldiers stood exhausted and filthy, many with raspy coughs, all sick of the meager gruel. But with the command to advance, a new strength sparked within them. Their step was lively, a fire burned in their eyes, each hoping to spill Caldwell's entrails, then dash them upon the fort walls. Yet as they drew near the stronghold, perched atop a stone isle, their verve dwindled, enthusiasm waned. They had taken fortresses with thicker walls, taller towers, and manned by more men.
Yet they'd never seen nor laid siege to a fort standing on land so ill-suited. To rush the bulwarks through waist-deep mud. Was this even possible? Prove I was no fool to keep you at my side, said Meve, turning to Gascon and Reynard. A slaughter I must avoid. How will I do it? Your Grace, began Reynard. Set our machines to sling boulders. At the west wall, it's weakest. 'Tis our best chance at a breach. Our men will need cover, added Gascon. Reeds we must harvest and burn. Smoke will cloak us, conceal us from the castle's defenders. Good, agreed the Queen. Now get to work. Amidst billowing blue smoke, Lyrian footmen rushed through the breach wrought by Reynard's catapults. Though she had yet to forgive her companions, Meve had to admit they'd given her sound advice. Szavasz kedve! Semlesen lehetett látni, ami egyáltalán nem látta meg Mivet, a gróf soha nem legett hadakozott, helyette inkább... Hogy az a kutyája? Mindig hátra maradt, hanem a bátorító kiáltásokra buzdította az embereket, és kardját lóválta közben, amely kard ritkán iszthető meg a vért. Egy körös dili. Oh. Interaktív lapok kellenek. Mondom, azt első körben ki kéne tenni. Talán még egy gyújtós. Mindegy. I've come for your head. I knew you'd come. Your lofty pride presages another dramatic fall. Her Majesty knows what she's doing. We must exploit the breach in their fortifications, Your Grace. Life is mine now. This could hurt. Ez ennyi egyet. Ja, Scheffel. Aha. Itt keverjünk vissza.
Wise choice. Most 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11-et üt. 4-et. Enemy units. Értem. De ez miért jó, de tetszik. Hey? Ever have a storm knock out one of your teeth? Order! Aye. Ezt fixen meg kell rakni. Az óriásit megy ez a csávó. Coin never stinks, no matter how rank the pouch. Their archers shouldn't be any more trouble. Awesome. Nem tudom használni. Ja, mert hogy immun, baszod. In retreat! Ezt a kettőből bírjuk vágni a tűzbe. Zászlónkat átrakni. That bit the white of an eye from half a league away. Make love, not war. Nem hiszem be tudja hozni a... De az a baj, be tudja.
March on, march on. For the Queen! Ja. Gascont utoljára kell majd. Átállítás, ez egy szopás egyébként. Ez mire jó, öcsém? Két gyereket kirakjuk. Két időt kirakjuk. Ez fixen nem. Az jó. Az jó, az jó. Caldwell, I've come for your head. I knew you'd come. Your lofty pride precedes another dramatic fall. I'd hoped we could solve this some other way. Her Majesty is. We must exploit the breach in their fortifications, Your Grace. Order! Watch your heads! Falat kezdünk. Catch! Life is mine now. Hey? Nem nyomtam el a képességet ennek az idiótának. Ever have a stone knock out one of your teeth? Meg lesz ez. Bronznyíszet visszakeverhetünk. Csak ezt érdemes, ennek a képessége legjobb. Felgyűjteni, ma úgy tudunk semmit. Sorry.
Ez nagyon lehet menni. Have it the white of an eye from half a league away. Nothing personal, I assure you. Their archers shouldn't be any more trouble. Nézzük, elvileg most nem állíthatják. De hát átállítják. Wise choice. Szénnék az összes. Azonok minket targetolni sem. Bigger they are, easier they are to target. Get out, Fian! Még 20. There's a time to reap, a time to sow, and a time to die. Ez következő target meghal. Gyere, Dili, 144-re. March on. Kom régen. For the Queen! God save the Queen! No one touch him! The Count is mine! Many of Maeve's victories have been immortalized in poetry and song, but not the fall of Tuzla. Lyrians fought Lyrians. Brothers killed brothers, in rain and mud, midst a cursed swamp. Certainly nothing to inspire a bard. Near the battle's end, Maeve stormed the great stone tower to which Caldwell had fled. The Queen ascended the stairs, dealing blow after blow, blood cascading down in her wake. She reached the top floor to find the Count waiting, with no intention to defend himself. If it's mercy you expect, you'll be sorely disappointed. Mercy? I know you all too well for that, Maeve. Ever vindictive and cruel. All this from a paragon of knightly virtues. You stabbed me in the back, Caldwell, and used Willem to do so. My son! Who agreed without a moment's hesitation? Forsaken by your own son, your flesh and blood. What's that say about you? Oh, you tread on thin ice. Choose your next words carefully. Spare me your threats. You'll kill me all the same. Death can come in many ways, Count. Some quick, some slow. My, how you strut and vaunt. Terribly sure of yourself. Your castle is mine. I've crushed your force. I dare say no, I'm not. Precisely my point. Don't you see? The Empire's not one army, it's dozens, hundreds. It's what I strove to knock into that thick dome of yours. Alas, you're too much a dullard. Soon as I'd learned you'd crossed into Angren, I sent for reinforcements. They'll be here soon. 3 regiments, armed to the teeth.
They'll find your corpse impaled upon a spike, while I'll be long gone. By which path, I wonder? But one bridge leads to Tuzla. As it happens, I ordered it raised as you laid siege. The swamps around the castle are too deep to cross. Try to rebuild the bridge, the Imperial troops will arrive before you can finish. Your men they'll slay as you watch, and then they'll wring your neck. I wouldn't be so pleased were I you. You won't live to see this outcome. I know that, but I take heart in the truth. Though the castle you've seized and will likely kill me, I've won. De hogy nyertél, Dini? Outsmarted you, Meave. Twice now. And you know what? 'Twasn't even that hard. With those words, with his arrogance and contempt, Caldwell had gone too far. The Queen gripped his shoulders, pushed. Caldwell stumbled backwards, then tripped out the window. A blood-chilling shriek filled the courtyard, then broke off abruptly. Now fool me thrice. Try. Meave slapped the dust from her hands. The traitor had met a deserving end at last. Yet this was no time to revel in the Count's demise. If Caldwell had spoken the truth, the Meave's scouts quickly confirmed the traitor's claim. The bridge was indeed in flames, and Nilfgaardian regiments were advancing from the south. Now to confirm if there was truly no other route by which they could flee, the Queen ordered her men to ask the local peasants. One of their number, a stable hand who'd lived near Tuzla all his life, claimed a secret path. King Ragbard himself ordered it built. Had him drop great stones into its swamp, one after another, like beads on a string. Bitter water covers them, so you can't see nowt at start. Can make 'em out if you go proper slow, though. What is it? The stones, they lead to Isgith. And there, my lady, lurks an evil worse nor any black-clad army. What? A beast of some sort? Some say beast, others God. Gurnikora, they call her. Gurnikora. And you'll yet see, my lady. Isgith shines red with your blood. A silly tale to frighten children, Meave thought at first. Then paused. For something about the man's voice made his every word believable. None too encouraging, yet preferable to certain death. Tell me, from Isgith, will we reach the banks of the Yaruga, near Red Lobenden perchance? Aye, your majesty. Soon, Meave stood where the stable hand had said she should, at the edge of a vast marsh. Carefully, she dipped a foot into the broth and probed for solid ground. Sure enough, she found stone. One cautious step, then another. Meave slowly strode off towards Isgith. Az erősítés. Nektem mondta a visszatérés lehetőséget Víriába. Kicsit olyan az ön meglátása volt, hogy az ifjú uralkodónak, Willem királynak egy tapasztalt államférfi támogatásra van szükség. Ez érve teljességgel megalapozott volt, azonban biztosíthatom, hogy úgy hozza a szükség, személyesen fogom tanácsaimmal ellátni a királyt. Jelen pillanatban az ön képességeire árnyelben van szükség, mint tudja, a császár számára roppant fontos, az építőanyagok időben a aljaépítő műhelybe jussanak, ezért javaslom az ön számára is elsődleges legyen ezen kívánalomnak megfelelni. Késedelem, hogy történjék bármi jobban nem elfogadható. Nilfgaardi erősítés. Caldwell gróf igazán beszél. A felderítők jelentik délfelé hatalmas Nilfgaardi sereg menetel. Rekvényelálókat küldtek előre, akik 6 vagy 7 ezrednek, valamint a lovasságnak és hadigépek személyzetének selegendő élelmet konfiskálnak el. Nincs esélyünk. Visszavonulás javasolt. Na, miket kaptunk?
Az elég meleg. Azt az egy egységet és az összeset kijátszod a deckből. Az elég masszú. Az jobb a Mysterious shitnél. Ja, jobb alsóját kell nézni, én hülye. A csapda 4, 46 meg 4, ez mennyi? Ez nem 49 ember. Belerakom az 51. Én nem értek valami. Olyan jön a 4. 146 meg 4, ez 149. Jó. Értem. Esküszöm. With the path to Isgith hidden from view, Meave proceeded like one blind, moving solely by touch. With each step, she could not know if she would find rock or plunge beneath the black water's surface. The Queen's soldiers followed single file, carefully mirroring her every move. The Lyrians, near the end of their strength, got lucky when a light breeze dispersed the fog to reveal dry land. The Queen let out a sigh of relief. At last. Meave kicked off her boots to empty them of water and mud, then promptly screamed. Her legs were in leeches, slimy, bloated leeches. Ignoring the pain and trickling blood, she frantically tore them from her legs, wishing to be rid of them. Having plucked the last parasite from her calf, Meave grabbed her boot to crush the bloodsucker beneath her heel. Yet it had already slithered off. She spotted it on the trunk of a birch where, like a very fast snail, it was climbing. What the devils? But Meave's words caught in her throat. Leeches and ticks in the dozens dangled from the tree's branches. Some were so gorged on blood that their skin was translucent and on the point of bursting. Meave had some difficulty muting the urge to retch. The Queen stepped back, finding it Fasza. Nyugalom. De mindjárt megvan.
Hozzá neked adom. Mindenkit meg kell rakni. Nem tudom hány lehet egy izébe. Sorba. Nyolc talán. Aha, értem. Megfurtam. Have it the white of an eye from half a league away. I only loot corpses, except sometimes they're quite fresh. Can't take it anymore.
thicker they are, easier they are to target. Got any victuals? Hungry like a wolf, I am. Thing about slings, they hide well. You can try to win them all, but you won't. Stop your yapping and start digging. Ez már komolyan. Gonna need 3 buckets of nails and a tub full of pegs. Siker. Mutass ki. Ez milyen meleg te, ugye vagy? Ez elég meleg. Áram bármi elrűntott, azonnal kivégez. Királyi fővadásznak. Érdekes, olvastam levelét. A Izgit valóban rémisztő helynek tűnt, így már kevésbé meglepő, hogy a tündék harc nélkül feladták, akárhogy is. Kitermelésnek folytatni kell. Az erős és a tartós építőanyagok hiányában Tuzla várának építése akadályba ütközik. Szükségünk van 2 tucat tölgyre, meg legalább 100 esztendősnek kell, hogy legyenek, nem kevesebb. Számítok önre, de Rovid ne okozon nekem csalódást.
Számított a nagy lelkűségemre. Szopó. Na. Morálbuszt az mindenképpen. Meg egy csata is. Catch! I smell a leak. My spirit's willing and how, but I'd hoped we could solve this some other way. there's a time to reap, a time to sow, and a time to die. De elég jól állok. Ever have a stone knock out one of your teeth? Highest unit on this row. Giro. Ostorosba ki tudok rakni 2-t. We'll catch them all! The chase is on! Na is van. You mad? Don't shake that! Ha megy is vissza, és húzom újra, és fel van nyújtom mindenki egy sor megint.
Hátsót felgyújtjuk, és mit játszunk még ki? Footman kijátszhatjuk, hogy random, hogy... nem. Én már leblokkolta izéjét. Az orderes ability-ét. What the man? Nem, nincs is. What? What the hell? Vette. Ez megy vissza és jön ki újra. Ez biztos. Nem tudom, hogy még tudjuk-e még egyszer aktiválni. Ez viszont biztos. This could hurt. Top 5. Még kettőt ki tudunk játszani. Ugye a paklimban van 3 kártya. Ugyan a paklimban 3 kártya és ennyit mutat? 6-ot? Nem értem. Valamit nem értek. Have it the white of an eye from half a league away. Bigger they are, easier they are to tag. Rohagy meg. Nem tudok ölni. Fixem oda rájuk, és akkor majd. Egy, 2, 3, 4, 5. 5-öt sebzek. Öt meg 3 az 8, meg 3. Öt meg 3 az 8. Az mennyit sebez ez? 2, 10, 11, 1 HP marad. 5 meg 1 ez nem jó, 5 meg 1 az se jó. Ez 3-at sebez? Mutass ki? 3. 5 meg 3 az 8, ja. Tődön. Ezzel ki tudom játszani őt. Ja, de nem tudom, mert meghal. Szép munka. Ezt elrontottam. No, nem baj. Ez nem baj, mert 5-öt sebez. 7, az 6, 5. Ez ne lépje túl a 8-at. Túl hosszú a meccs is, hiába. Shuffle and lying to the deck and play. Hiába. Shuffle-özöm vissza, avagy nem. Mert ezzel még jó, ezzel még nagyon tudok menni.
Ez meg fog adni 3-at. 6-ot sebzek. Ez fixen 6. Thing about slings, they hide well. Az is lehet, hogy megdöglik. Nem kéne sehogy se túlépni a 8 HP-t. Jaj, gyerekek. Wait, you're serious? Majdnem össze. 2 kártyából kell nagyot mennie. Jaj, nincs paking. Ez a buildhez valószínűleg több kártya kéne. Rohadt erősek a dilik. Catch! I smell a leak. May disgrace ends here! Time I wiped it away! Na gyere, Di.
Ezzel a piával azt meg tudom ölni. És kb. Vége is ennek a körnek. Big game of beer! Piász 18-at ér. Meg 923. 13-ba kéne belelőni egyen. De kár, hogy ez így van. Bigger they are, easier they are to take. Nem is értem, hogy ez hogy. Ez van sérült egységem. My spirit's willing and how, but these damn boots are killing me. Ez fixen nem így kell. You mad? Don't shake that! Thing about slings, they hide well.
Hát erre kíváncsiak. Hogy ez 42. Shit. Utolsó előtti kártyámnak kell ennek lennie. Gascon se értem, hogy most ez strength át, vagy nem? This could hurt. Watch your heads! Nem apply ott fogod. The Morrow drink with our forefathers! We'll catch them all! Aye. Micsoda? And just when you thought things were about to get dull. The chase is on! It's not too late to walk away. Nem kéne meghalni. Hey? Egyből 45, gyere. Meg is vagyok. Azt mondja, a kunyhóba egy felséged hasonlatosságára faragott figurát találtunk, egy hurokon a nyaka köré vetve, és egy kés általában szúrva. Az embereinknek roppant módon agasztják állítottak, azt mondják, hogy életet megátkozták, hogy a halál árnyéka betül erre.
Nem félnek semmitől. Százfa. Óriási. Szóval van egy szentély is valahol? Menjünk fel. Nem, ez nem... Ez sírbanyával használod a vezérképességet. Jó. Armor won't save him. One bolt's all I need. Give me a target. Miért hal meg? Our ballista, your command. Armor won't save.
one boat I need. Aha, meg kell ölnöm 2-t. 4 egységem meg tudom ölni. Aha, értem. Ja nem. Bordű. Adjon zsebkendőt, uram. Megpusztulok. Kijeltük a település határait és neki kezdünk munkálatoknak. Hála. Az istenek is úgy akarják. Termőterületére alakítjuk ezeket a mocsarakat. Árga lesz egész Temeria bőségkosara. Nem értem, a föld az egyik nap beszállítottuk, másnap a tövés és indákkal benőtt megint. A birkák sorra pusztulnak. Úgy tűnik a rothadás már az ölt be, hogy kilelnénk a lelküket. Az első csak nem áll el, készletek fogytán, nincs mit learatnunk. Tetejében meg ezek az átkozott szúnyogok, kullancsok is. Csak 3-an maradtunk. Holnap nekiindulunk a Jürgerényába, mert itt a jó anya könyörülj rajtunk. Hát ja. Itt maga a pusztulat. The Lyrians marched in silence, too tired to keep in step with the drums. Suddenly, the wind rose to a howl, and there was a loud crash of thunder. Blast! Maeve leapt from her saddle. We camp here. Pitch the tents, quickly! Quickly! As the soldiers rushed to unload the wagons, a wall of water came down, soaking them to the bone. Later, they sat in their leaky tents, huddled, teeth chattering. The storm raged the night through, then finally passed before dawn. Maeve emerged from her tent to wring out her coat. Reynard approached, his gait heavy, his face grim. Your Majesty, several men of the 11th, a dozen or so, sought to flee. Maeve fastened her still wet coat. She knew well why the men had tried to desert. They longed for their kin, had lost sight of victory, perhaps even no longer believed. Yet the marching and fighting seemed destined to go on forever. The Queen sympathized. She too was spent, and many doubts plagued her. Yet she knew the deserters had to be punished. The question was, to what extent? Maeve entered the tent where the prisoners stood.
Some of the men looked away, ashamed at their deed. Others raised their gazes to meet hers. Their You all know the penalty for desertion. Meave said to the soldiers bound at wrist and foot. I ought to have every last one of you hanged. Yet, we've come far along a treacherous road. Endured hardships extreme. This I considered against your crime. You shall lose rank and receive no pay for 1 year. Now get out of my sight. Immediately! The deserters mumbled their gratitude and rushed out of the tent, fearing the Queen might yet change her mind. Meave then left for her quarters. Gods, have we passed the very threshold into hell? Close ranks. None is to step off the path without clear orders to do so. Egy nagy rohadás az a mocsár. Jó hangulatom. Tetszik ez az esős, borongós dolog. Semmi. Hát ezen átkeverekedünk magunkat. This could hurt. Watch your heads! Mi zabálja meg a lényemet? Ezt nem értem. Nem is kell. Nincs gyújtogatom, bakker. Nem baj. Jó. This harvest will be reaping black-clad heads. My spirit's willing and how, but these damn boots are killing me. There's a time to reap, a time to sow, a time to
hatch! I smell a leak. Bigger they are, easier they are to target. Lehet jobb lett volna azt megölni. Még nem, mert ez hízik. Death is only the beginning! Ez zabálja meg a kezemből. Hatot sebben. Thing about slings, they hide well. Quick and painful this'll be. Beszarok, esküszöm. Hey? Szavazni. Csak ha fos a morál, akkor jövünk ide. Bejött egy szúnyog, úgyhogy becsukom az ablakot. Ennyire semmi. Menjél, ablak.
Jaj, kitalálnának már valamit, amit úgy lehet fújni, mint a légfrissítőt, és megcsapja az összes szúnyogot, és nincs semmilyen illata, semmilyen káros hatás az emberre. Annyira jó lenne. Szétadnám azt a találmányt. Valamerre erre van valami. Le is jobbra. Ez ennyi? Ez az? Aha. Ez semmi. Mehet a bunyó. Gyertek, Dili. Berepült még valami, imádom. There's a time to reap, a time to sow, and a time to die. Aha. Aye. Should have listened to me old lady. Nem az kellett volna, na mindegy. This could hurt. Ezt passzani is fogom. Lehet, hogy ő fogja. Azok a bassz. Bár nem. Watch your heads. Most fog passzolni. De nem kellett volna tüzeset elcsesztem. Valószínűleg nem. Hármat húzom, egy kártyát lerakhatok. Mi legyen az? Shit. Vagy semmi. Kell még a maradék kettő. Harmadik elég. Fasza. Ez a fasz. Nem, mert 4 az nagyot fog menni.
Death is only the beginning! Ever have a stone knock out one of your teeth? Ha négy életben marad, megnyerjük. Have it the white of an eye from half a league away. Kencseneket nényét lehet a kétszer aktiválni. Ja, ja! May disgrace ends here! Time I wiped it away! Bigger they are, easier they are to target. It's not too late to walk away. Tomorrow I'll drink with our forefathers! Ja. Nothing personal, I assure you. Nényen nagyot megy.
While accustomed to life mid swamp monsters and black magic, Angren's denizens never dared enter Isgith. The Lyrians only once saw signs of a human presence there, when they spotted a group of thatched roof huts amongst alders. That settlement, is it inhabited? Meve asked, turning to her scouts. Impossible to... The Lyrians entered the village, swords in hand, prepared to fight. But not a soul nor a beast came forth. Some homes had collapsed from rot, while tall grass concealed the paths between them. Yet, someone had been there not long past, for fresh ghoul cadavers lay by the well. Meve knelt beside the corpse of one cut clear in half. More are likely to come around. Meve leapt to her feet. A man in thick leather armor had emerged from one of the huts. Transfixed by his cat eyes, the Queen nonetheless sensed he was rather badly hurt. Were that true, my scouts would have blown their horns. The man pulled out a pendant shaped like a bear's head. It hummed and twitched as if striving to free itself of its chain. Akkor szörnyek vannak a közelébe, és ez a As far Witcher. as monsters go, he said, lips curling into an unpleasant smile. Witchers aren't usually wrong. A moment later, a scream pierced the air. Quickly, instinctively, Meve drew her sword and lunged forth. Nem, ez segít a Witcher bácsi. De jól néz ki ez a szörnyről, hagyják meg. Approach! Seems you were right. Should've listened to me, old lady. Mindenki meg kell damage-elni. This harvest, we'll be reaping black-clad heads. Watch your heads! Oh! I feel a strong magic here, my lady. Something controls these creatures. Have it the white of an eye from half a league away. Szóval én nem öltem. Miért nem?
Mi a matek? Konkrétan elpusztulok. Catch! Bigger they are, easier they are to target. I'd hoped we could solve this some other way. May disgrace ends here! Time I wiped it away! Thing about slings, they hide well. Az nem tudom előbb a képességet kijátszani, hogy rohadjon meg. Az lett volna terve, berakom mellé és átlagolom. És itt semmit nem lehet. And just when you thought things were about to get dull. Lényét nem szabad hagyni meghalni. Every turn on turn start spawn a base copy of a random ally unit. This is a random ally units, then play this unit from your game. Biztos, hogy felgyújtjuk mind a kettőt. A Red vagy Gascon kéne. Vagy ő. They approach! Seems you were right. Should have listened to me, old lady. Nem tudom, ez a fújás, amit nyom. This harvest, we'll be reaping black-clad heads.
Have it the white of an eye from half a league away. De én mindenkit gyújtogatok kezembe, arra hagyják meg. Baj. Bigger they are, easier they are to target. I feel a strong magic here, my lady. Something controls these creatures. Ez nem baj. Catch! El kéne érni passzolni igazából. The chase is on! Blood washes away all shame! Minél passzolnál jobb. I smell a leak. Két kört kell kibírni. Come here! Let's dance! Hey? I'd hoped we could solve this some other way. Egyenlőre az is nyerés. Ne kurjál már fel, hogy emiatt kikapok. Beszarok, esküszöm.
Ha azt kijátszom, nyerek. Jaj, te... They approach! Seems you were right. There's a time to reap, a time to sow, and a time to die. Aye. I feel a strong magic here, my lady. Something controls these creatures. Should have listened to me, old lady. Ha! Blood washes away all shame! Esély kellett volna. Nem baj. Ja, ja! Jó, már kikaptam ezt is. Ez szar milyen. Elnyomtam már időben. Watch your heads! Bigger they are, easier they are to tug. We'll catch 'em all! Itt lenne az öregasszony. 79 dam. Csá. Coin never stinks, no matter how rank the pouch.
Thing about slings, they hide well. Catch! Át kell gondolni ezt a stratégiát. Olyan Fiestát nézzünk. Well, a little more far as... Hát ez el lehet lenni egy ideig, ez biztos. They approach! Seems you were right. Watch your heads! Should have listened to me old lady. Catch!
feel a strong This harvest, we'll be reaping black-clad heads. Csak a bukkolások. Az óriásit megy. Have it the white of an eye from half a league away. Come here! Let's dance! Mi nem tudom megnézni eredve a medvét. Meg miért nem lehet? Oké, adom. Oda nehéz. So much anger and suffering. For what? What's fair? That'll be the last of them. Should be quiet for a bit. The Lyrians emerged victorious, due in no small... Thanks for the help.
Name's Ivo, Witcher, School of the Bear. Meve, Queen of... Well, well. Didn't expect to see anyone out here. And certainly not a queen with an army in tow. We're not here by choice. I bet not. No one plans to pass through Isgith. And you? What's brought you here? That's right. Hunting a monster. I know your services to be rather dear. Who could afford a witcher's bounty in these wretched swamps? Nilfgaardians. Blast, of course. Preparing the land for settlement. Cull the monsters, drain the swamp, then bring in slaves. Maybe. I got paid in advance. I didn't see the need to ask any questions. But did you have to take the coin? Don't you see what they're doing? Forgive me, your majesty, but seems to me you're confusing witchers with knights errant. We don't fight oppression, right wrongs, or avenge orphans. We slay monsters for coin. And it don't matter whose head's on the front or whose coffers it's from. This beast you're out to slay, what is it? Hang on. You mean to tell me you've led your force into Isgith and don't even know what lives here? I believe I was clear. We're not here by choice. Yeah, but now that you are here, it'll take a minor miracle to get you out. Isgith swamps, realm of a truly dangerous being. Elves call it Gvern Iker, the Bloody Mistress. Over generations, locals twisted the name until it became Gurnikora. Indeed. So you've also probably seen her beloved fruit. Leeches and ticks. You'd all be wise to stay away from them. This Gurnikora, what is she exactly? Depends who you ask. Elves saw a fallen goddess in her. Never managed to cut her down while they lived here, but they did stem her growth, kept her from growing stronger. As for the local humans, spirit of a cursed princess, that's their... Care to elaborate? Stories that she was riding north to marry a Temerian duke. Whole retinue and caravan got lost, wagons got stuck, everybody drowned in the bog. Quicksand got him, that sort of thing. Gurnikora grabbed a root before the quagmire swallowed her whole. Hollered for hours, but there wasn't a soul around to hear her. Leeches, hundreds covered her, settled in for a royal feast. Sucked her dry, drained her to pretty much the last drop. Fear and revulsion so completely overcame her spirit, she couldn't pass into the afterlife. So she came back, revived by Isgith's magic. Ugh. A chilling tale. Yeah, except made up, probably. Don't believe the elven legends either. Gurnikora's a monster, plain and simple. Extremely dangerous, sure, but just a monster. The leeches and ticks, you called them her fruit. It's kind of complicated. We've time enough. Gurnikora's a little like a vampire. They're kindred creatures. Except, instead of feasting on the blood of others, she feeds them her own. I'm not certain I understand. They're parasites, right? She puts them on her body, feeds them her own blood. Then hangs them on shrubs and trees. Ugh, to what end? To other monsters, they're delicacies. Sweet, juicy, full of Gurnikora's blood. Irresistible. Any beast that tastes that loses its mind, turns into Gurnikora's slave. So, if your paths cross and push comes to shove, she's not gonna be alone. Find yourself fighting the whole damn swamp. How are we to fight? Sorry, sharing secrets. Not even with those who saved your life just moments, Pat. We gotta wait till she starts feeding the parasites. She's weakest then. Stand a chance to hurt her. Right. So we attack only once she puts the leeches to her skin. Yeah. And when you kill her, if you kill her, any beasts under her spell will weaken considerably. And then, you gotta burn her corpse. I mean it, understand?
burn it. And you? Will you not hunt her any longer? Oh, I will. Just need to prepare. Realized that today. Gotta brew some potions, blade oils. Come back in a few days. I don't even have that much time. Nilfgaard's hordes pursue us. I must march on. In that case, wish you luck. Lots of it. I suppose there's no argument that would persuade you to ride. Your Grace, mutations strip us of emotion, not reason. The Witcher vanished midst the trees. And Meve simply hoped her... Most semmit nem csíptek a beszélgetésünkben. Na jó, hát akkor holnap innen folytatódik a dolog. Azaz ma. Na minden jó, majd be is fejezzük a dolgot. Ja, hogy ő az, a nő. Ha. Ja, elköszöntem. Annak a benézett, rozsda egy állat vagy még mindig. A folytatása következik. Köszi, papá.